A sokcsatornás kábeltelevízió egyre több lakásban érhető el szerte az országban. A minőség javítása érdekében a szolgáltatók folyamatosan tökéletesítik eszközparkjukat. Mezőkovácsházán például a Gyopárosi Kábeltelevízió Kft. Hajtott végre 8 millió forint értékű technológiai fejlesztést. Ebből gyakorlatilag 4 millió forintot nyertünk el pályázati úton, ezt ugye az Európai Unió, illetve a magyar állam társfinanszírozásban biztosította számunkra. Olyan eszközöket vásároltunk, amik a korszerű kábeltévés szolgáltatáshoz majdhogy nem elengedhetetlenek. Így beszerzett a cég egy áramfejlesztő berendezést, amellyel a villamos energia ellátás egyre gyakoribb zavarait tudják kiküszöbölni, illetve a térségben ritka optikai mérő és hibakereső műszert is vásároltak. Ezen műszerek hiányában, ha bármilyen gond, bármilyen probléma volt, akkor a legközelebb is Szegeden, sőt sok esetben Budapesten volt átrendelkezésre olyan eszköz, amivel igazából hatékonyan lehetett a hibajavítást megvalósítani. Az új eszközzel ez a munka az ügyfelek és a munkatársak megelégedésére néhány órára rövidült. Azt pedig, hogy az információk is gyorsan és rugalmasan jussanak el a lakossághoz, szintén pályázati pénzen vásárolt korszerű videókamera segíti.